Ez a csapat, ha kimegy a pályára, a bírólány nem sipot vesz a szájába. Hogyha beáll eléje egy rossz sorfal, a büntetőt elvégzi egy ostorral. A lányok ma beöltöznek lengébe, mindegyiknek csatár van a segítségére. A pálya szélén porzik már a múrva, az egész csapat hivatásos kuratóriumi elnök. Az egyik lány sej az időt nem lopja, az ellenfél csávót rögtön leszorítja. A hátvédet kicselezi lazán, de előtte még ugrál a fantasztikus pályán. A partjelző a dolgát, de jól csinálja, a zászlónyelét dugja be a piros ruciába. A szemednek mindent el ne higgy máma, futás közben leng a fiúk fityegő lámca. A csatárlány már magát nagyon kínálja, csurom medves oda lenn a pitypangos pálya. A vakond a pályát sejde feltúrja, míg az edző a lányokat megkukkolja. Magas a fű, hozzá már egy kacát, de le ne vágd a főszereplő falábát. Az összes lány rátámad a kaszásra, és ráveszik egy jó kiadós bandázásra. A becsúszó szerelés, de durva, minden lány alaposan megkutyagolva. A söprögető srác kéri a cseréjét, mert kiürítették már a Helendi vázát.